Átvétel, ez az. Levétel, passz. Ez mehet egy érintővel, próbáljuk. Igen, tehát egy komoly focistának a jobb ballába meg sem tudom mondani, melyik az ügyesen. Mind a kettő ugyanilyen. Vételabdálás könnyen. Bravo! Ez az, úgy ment. Egy napon, hogy akkor fél órától meg. Gyorsan is, ez az. Belsővel, ez az. Oda passzolod, lekezeled. Oda passzolod, lekezeled. Ez az, ez már jó, látod, kettőből kettő sikerült, úgyhogy sehova nem kell menned. Az már jó, Hollandia is azt mondják, hogy jó ez már. Szép. Pam, pam, nagyon jó. Pam, bravo. Pam, pam. Ez az. Ezek nyilván védőt jelképez, és egymásnak passzolgatunk, hogy a védőt kiáltod. Adom neked a zsugát. Ide elúzod, Így. két Akkor a találsú. zsugát. Ez az. Én is. Te ide, Szebi. Ez az. Szebi, figyelj, figyelj, mikor rápasszolod, hogy viszem. Szebi, így el. Hollandia meg az a lényeg, hogy agresszív legyél, minden labdát él legyen, ne legyen elveszett labdá. Próbálj, ha elveszíted, utána mész. Nem baj, ha becsúsz a labdástól együtt, azt dicsérik. 4 cselt benyomsz, mind a 4-et elrontod, 5-ödjére bejön, akkor azt mondják, hogy fú, nagyon jó. Nem fognak leszidni. Nem. Nyomd be, nekik az nagyon fog tetszeni, hogy cselezel, mert Hollandia nem mindenki fél cselezni. Két emet bebít cselezni, és úgy rúgó volt, akkor meg azt mondják, hogy jó vagy, úgy mindig mondták. Pesten. Hollandiában ugyanezt mondták. Gyere létre, mikor látod a fociban is, mikor csatár, mikor a védő itt fog tégedet, ki kell tolni, mit csinál, látod, mit csinál? Kiállt, az jött a labda, azt levette így el. Helytápa levette, azt akkor tudod mit csinálni, tolta kifele védőt, azt vitte így el. Így kiteszed, akkor nyilván úgy veszed át a labdát. A másik irányból, akkor meg ezt teszed ki, és így. Akkor ne így kezeld le a labdát, azért innen kezeld le a lapos labdát. Lekezeld, azt mindjárt bőröd akar indítani. Akkor nem külsővel vezetjük a labdát, az fontos, hogy a külsővel vezeted, akkor hogy, mondjuk onnan jön a védő, hogy indulsz el erre. Rád mennek, mit csinál egy játékos, csináld lövőcselet, átlép labda, csináld lövőcselet, azt megtolja erre lép ki, azt erre tolja, balla, azért kell mind a két labas focistának lenni, érted? Depa is azt csinál, mindig azt csinált, rövid cselekkel csinált, mit csinált? Tolta, torokkal tolta, azt meg is csinált, egy tesztcsel megvert két embert. Tehát a Hollandiában is ahogy lősz, az megállja a helyét. És azért, mert azt mondjuk, hogy passzolj, told meg, lődd el. Oda teszed magad a foci közben, a játék után oda teszed magad, láss, hogy jó cselezel, labdaképes vagy, küzdőképes, azt mondják, hogy megfelel. Zolinak azt fogják mondani, hogy kell lesz. Meg kell felelned, én hiszek benned. Azért csinálja a Zoli is, meg ott is. Hát ez a 7 nap, ez a 7 nap, ami eldönti az életed, sorsod. Inkább neki változom meg jobban az élete, én azt akarom, hogy neki legyen jó. Nem nekem, neked legyen jó, ne nekünk, de te általad, hiszen nekünk is jó lesz az életünk. Ő általá. Más gyerekből senki nem lesz, egy simlis emberek lesznek, de én gyerekből futballista lesz. Mi egy boldog családként élünk, van 5 kiskorú gyermekem, feleségem. Hát ez család focizik, legkisebbtől, legnagyobbig. Hát, hogyan élünk szegényesen, ugye? Feleségem családi pótlék, gyes kapunk, én most jelenleg munkanélküli vagyok, mikor nem dolgoztam, akkor közmunkán bírtam csak dolgozni. Ebből élünk. Mint régebben mondták, a szegények fociztak, a gazdagok nézték postán. A szegények nézik, a gazdagok fociznak. Nem sokan értek el, hogy Sagutaramba, Hollandiában ugye focizni. Már elértük azt, hogy már 5 év alatt az itt van, hogy ki jutott Hollandiába. Amit én akartam. Nem mi fizetjük. És nem mi fizetjük. Van 3 gyerek, meg 5 gyerek, abból 4-nek a szüleinek kell fizetni, nekünk egyedül nem kell fizetni. Mindent állnak, utat, szállást, kaját, mindent. Hát ez a illésig állják, akik most is ott tudnak, ők állják neki az utat, szállást, kaját, mindent állnak neki. Ugye már most is ezért mondom, hogy én szegény családból származok, mert most azt mondták volna nekem, adjak 50 000 fontot, kimenjen a fiam, nem bírtam volna adni. Akármilyen szívfájdalom lett, nem bírtam volna adni. Éppen beszéltünk a Sebastiáról, hogy merem őt elengedni meg, hogy most milyen érzés. Azt mondtam neki a védőnőnek, hogy az egyik szemem sír, a másik nevet. Hát azért, hogy az egyik szemem nevet, hogy boldog vagyok, hogy ő fölmegy Hollandiába, de viszont van ez amikor sír az egyik szemem, hogy az anyai ösztön, az anyai érzés, hogy itt hagy minket.
hogy ő nehezen viseli. Én, mint apa, könnyebben viselem, rossz nekem is ugye, de mint anyai szív, nehezebben viseli. Örül is neki, de rossz is neki. Ugye anyai szív az nagyon mindig gyengébb, mint a apai. Sajnos a Sebastian hiányozni fog, mert ez nagyon rossz gyerek. Mindig kiabálok vele, a Sebastian, ne! Mindig kiabálok vele. De mi sportolók ki kell engedni. Igen, ezt mondtam. Mert feljebb kell emelkedni valahol az életbe. Ha most nem engedem ki, akkor még élet meg fogom bánni, nem fog ő kimaradni. Azért, ki kell engednünk. Két futózokni, érted? Ó, de tökéletes. Vagy új. Ez meg tudom én, de nem tudom, lehet el fog szorítani. Ha kint edzetek, ez ilyen... Hogy hívják? Alaptéta, Ahogy becsúszol, akkor nem megy szépen lába. Igen, meg melegít, melegen tartja az izmodat. Ez persze, az igazi amerikai futózokni. Azt láttad már, amikor rúgtam a nagy gólt hátulról? Szabi. Tudod, ami a Antti mondta, hogy gól volt. Mondta a vírus. Hátulról, hirtelen, úgy megrúgtam a labdát, azt hitte a párom, hogy gól! Beraktam neked a Chelsea-t, amit nagyon szeretel, mert ez a kedvenc törőköződ, és akkor raktam mellé még egy nadrágot, ha véletlenül sáros lenne, vagy piszkos lenne a többi nadrágok, akkor az oda pótol neked. Na, most ide figyelj, Sebastian. Itt van az útleveled, itt van a betegkártyád, itt van a személyigazolvány. Ezt vagy a Lugosinak adod oda, vagy itt tartod. Amikor mondja a Lugosi a repülőtéren, hogy kell odaadni, akkor odadod neki. Oké. Örül a szíve is, meg nem is. És igaz. Mikor boldog legyél, ne sírjál, megy a fiad Hollandiába, a híres focista lesz belőle, ki fog törni a szegénységből, Isten fel fog őt emelni, azt akkor már rajtatok is tud segíteni. Ez az igazság. Hát ez a te álmod volt, Ja. a gyerek meg a... Így van. Ami a te álmod volt, azt most a fiad beteljesíti. Ennyi. Mert nekem az volt az álmom, hogy a kisfiam Hollandiába, én valósulva, én akartam ezt megvalósítani neki, hogy ezt valósítsa meg, hogy kiskor óta azt kívántam, hogy egy családban legyen egy futballista, akit visznek mindenhova, hogy ilyen nem is álmodhattam volna, hogy Hollandiába viszik a focimat, a fiamot, tehát ez 5 évvel, hol gondolhattam volna, hogy 5 évvel Hollandiába viszik a fiamot fotizni, soha életemben nem gondoltam volna, de mindig hittem benne. Mindig azt mondtam, fiam, te úgy fotizzál, hogy ki fogsz menni. Én azt akarom, hogy profi fotista legyen, mindig úgy neveltem. Akkor mentél fotizni is. Fotizott, azt mondtam, Szabi, ne úgy fotizzál, mint a többiek. Neked 100%-kal nyújtani is. Mindig veszekedtem vele, múltkor beszélgettem, hogy veszekedtem vele, mert csak én is a sársógrom megszólított, hogy miért beszélek úgy a gyerekkel, hogy ne keményen, ne úgy passzolja. Azért veszekedtem vele, hogy ennek eljött az ideje, azért veszekedtem vele, mert nem veszekedtem volna vele, akkor itthon maradt volna Salakoson fotizni. Veszekedtem vele, hogy 100%-ot nyújtsok, keményen fotizzon, ő nem alázatos legyen focihoz, a más nem fut, hogy fusson, és ide eljutottunk, hogy elviszik a PSV-a fotizni Hollandiába. Hogy lehet ez? Hogy jöhet ez létre, hogy egyet a PSV viszi fotizni, mert nem mindenkit visznek. Hogy mondták, hogy lehet ez? Ha mondom, ez alázattal, meg ismerettséggel. Ugye Lugosi Zoltán intézett nekünk mindent. Már Andikő nem mehetett volna, de ő is kellett hozzá. Meg kitartás. Kitartás. Mert ugye őt elvitték edzőtáborba, 40 gyerekből legjobb 8-at kiválasztották, és ő benne volt a legjobb 8-ban. És úgy, hogy nem is kell fizetni semmit. Ugye nagyon rossz lesz 6 óra, akkor elmegy, Zoli elviszi, nem találkozunk csak jövét vasárnap. Ő nem, de 7 nap után úgy jön haza, hogy sikerült, akkor már az életben azt mondtam, hogy elégtem azt, hogy Isten mellett győztünk, és ott leszünk mi.
már az jövőit. Ha azt mondták 2 nap után, hogy sikerült, akkor megállapodsz a jövőt. Mivel a romák úgy vannak a 15 éves korában, ugye elkajlódnak. Ha ő elkajlódik, akkor vége az életének. Ha ő akkor megáll, és futballista akar lenni, ilyen nappal edz, megy, nem nőzik, nem diszkózik, nem cigizik, csak edz, akkor ő belőle 20 évesen hiszek benne, hogy profi focista lesz, kint lesz, Hollandiában kint lesz focizni, kint is hagyják. Tedd el Odél, az adjon egy Isten sok szerencsét. Ez arról szól. Szeretnék eljátszani neki ezt a zenét. Fiam, én úgy érzem, hogy az egész életemet arra tettem föl, Zolival együtt, mióta itt van, sokan hoznunk azért, hogy te kint megáld a helyedet. Érted? Isten áldja meg, kisfiam, jó? Ügyes legyen nekem szerelmem. Én a Szemi! At the same time, you can get a whole drink for free, and if you buy 2 orange, reméljük kellemesen utaztak velünk, és hogy hamarosan viszont láthatjuk Önöket, akár más járatainkon is. További szép napot és kellemes hollandiai időtöltést kívánunk, viszontlátásra. Mondtál már, érted a szaunába? Na. Tudod, hány fok van? 100. Megfülünk. Megfülünk hát. És utána be kell menni a jéghideg vízbe. Nem megyünk. Ja. Olyan az, hogy nem beszélek angolul? Mais én no angles divide. Ez az illat? Itt a lovas itt pancsálkodik, én nem tudjuk. Na nyisd már ki, gyere, nyisd ki. Sok ilyet nyitottál ki életedben. Minden nap ilyet nyitsz ki. Na gyerünk. El nem zörjed, mert 5 millió euró. Na, eltűnünk. Gyerünk, okos, te ilyen helyen laksz. Abban maradtunk, aki hamarabb elfogja az ágyat, azért az ágyat. Most így csak így van. Dék, hát nem vagyunk házas pár. Ma lefinglak. Ó, Szét lehet húzni, jó van. Szét lehet. nézd ma.
Anyám szentségét. Az enyémet ne ugráld össze az én ágyamat, válasz ki, melyiket ilyen. Nem tudom. Vagy így. Vagy se. Úgy kell? Hopp! De nagy a fejem ebbe. Ja. Neked Zoli eddig is nagy volt. Ó, hogy de gusta, Zoli! Mi? Tudod, milyen izék van? Na? Amiben a nagy maffiák tartsák a pénzt, de hát na akkor ha van az a jacuzzi, gyere már fürödni. Fú, drága jó Isten, nagyon szépen köszönöm, hogy idáig eljutottam. Rendes kád van, vagy? Hát nézzed, gyere már be milyen, Zoli! Hát nézzed már ezt el! Na Zoli, próbálj már ki mindent a életbe. Mi az? Az igen, az igen. Én nem kis pályás el, Zoli. Amattam már. Waiting da. No. That's also on my paper. Várj. Akkor a következő számot szeretném küldeni Várj. a Pozsonyi Ferikének és a Lázár feleségének. Fogadjátok sok szeretettel. Maradjál! Hey Feri, elmegyek én, Eindhoven várra te kaszinozni. Útközben meg te is álltam te sukázni. Elnyerték a lóvémat ezek a cigányok. Azzal mulatnak éjjel-nappal a kocsmába. Áj, mondta a Mártika, hogy tudsz ilyen de rossz lenni. Az életedet a 14-esre kellett feltenni. Áj, megmondtam már jól előre, áj, kaszinó lesz, se ilyenek a vége. Áj, Feri, nem hallgattál a terhes feleségedre. A kaszinónál sem meg kell lenni, hát így megeken éró lett hozni. Az asszony harmadakban sem. Hát jó, de Zoli, én nem úgy önzőztem, hogy középpályáról. Persze, nem rosszul Nem mondtam, csak hogy meg kell csatálni. találni, mi az, mikor passzusjáték van, meg igazodni kell a csapat stílusához. De majd megálltuk a játékot, biztos benyomnak majd egy cselt a támadó zónába. Csak nem az, hogy középen, amit elkezdgetik, azt majd át. A fenét, 2 passzál, egyszerűbb, kevesebb a kockázat. I'll give you the hand, you take the shirt and put it on. Yeah? Congratulations. Okay. The shirt. Fantastic. Yeah? Okay? No. Come on, a little bit. Okay? Máté, szia! Hello, Hogy? Sebastian. Jó. Sebastian, miért tették ki? Hát, hogy beválljak, hogy is focizzak. Jó van. Mai napon meg fogsz mindent tenni az edzésen? Igen. Jó van. Felkészültél? Igen. Milyen, hogy fogsz ma dolgozni? Alázatos leszek a focival, harcolni fogok és mindené menni fogok.
Így van, ez a profi hozzáállás. Otthonhoz képest sokkal keményebben, sokkal brusztosabban játszanak. A cselezést azt nagyon szeretik az edzők, ha bevállalós vagy és fölvállaló, de nem vitt túlzásba. 3-ból 2-szer paszt, harmadikra végigviszed a pályát, belövöd, gól, kész. Utána mindenki örül. This is for you, and these are the clothes also, and the clothes in it. Ami benne van, az minden a tiéd. He can keep it actually, bring it home. Ez örökre a tiéd lesz. Hát Szebb biztos különleges, az összes többihez képest különleges, mert a kezdetektől ott van. Miatt én edzősködök Salgótarján környékén, azóta ismerem őt. Akkor még olyan kicsi volt, mint most az öccse. Az első napokban volt, hogy nagyon meg voltam hatódva, majdnem hogy megkönnyeztem egy kicsit, hogy mint edző én is oda jutottam, hogy egy játékosom itt van egy a futball országában, Hollandiában, és most is pont, ahol itt ülünk ebben a stadionban, itt is meglátod az hatalmas stadiont, mondom, azt a mindenit, még nézőként se jutottam el soha ilyen stadionba, nem hogy úgy, hogy egy játékosom jött ide próbajátékra, és tudom azt, hogy egy óra múlva egy fél időt fog kapni egy holland első osztályú csapatban. Welke paaslijn moet jij dicht houden? Naar de bek? Ja. Die willen we juist in laten spelen. We willen juist de bek in laten spelen. Juist, paaslijn hier naartoe. Die moet dicht zijn. Dan gaat de bal naar de bek en dan gaan we erop. Dan is het hup, hup. Dan zitten we overal kort. Yes? Bal veroveren. Wat is het eerste wat we doen? Bal veroveren. Ja jongens? Yes? 3, 2, 1. Even een pleistertje. Szép jó estét, jó napot, nem láttad az uramot, láttam vízét, láttam, most megy a kocsmába. Szia, anya! Ja, csak azért hívtam, hogy volt meccsen, próbajátékon. Azért hívlak, hogy ma meccseztem, edzettem, és jó sikerült minden, csak hát így tudod, hogy idegenek voltak, azt alig passzoltak. Most apu hol van? Boltban? Nem ment dolgozni? Ha mi? Megint ki fogják rúgni. Hát szedtem olyan bacon szalonnát, vagy paradicsomot. Te tudtál főzni?
De én viszek haza 3000 forintot, abból majd még tudom főzni. Az a baj, nem tudom elküldeni nektek. Elküldtem volna, de nem bírom. Hogy kell, nem tudom, hova kell menni. Mennyit ér 2 euró? Mi van rajtam? 2 euró, az 600 forint. Ó, 3600. Mi a 3600? Ja, hát ugye a magyar frankba beszámolod 2 euró. És 1 euró az 100 cent. Hány cented van? Van 50. De az 50. 100. Tehát 1, igen, az még 1, az már 3 euró. 40. 40. 10. Ez 20. 30, 40, 50. Na. 5 cent, 51 cent. Na. És az magyarba átszállna több mint 1000 forint. Na. Ez a focisták jó keresnek. Na jó, kívánom, hogy ne apró pénzt keressék focival. Valami hasznos dologra költsed, ne tejre vagy valami gyümölcsre költsed, ne hülyeségre. Parissimo, be, porreci, pörle. És mit veszel belőle? Hazaviszem. Főzünk belőle. Főztek belőle. nem ment valahogy a játék, nem éreztem magam jól, mert feladatokban azt jól csináltam mindegyiket, tudtam, de nem tudom, meccsen is, amikor volt ez, nem kaptam labdát, amikor kaptam, veszítettem és elrúgtam, hát nem tudom, nem érzem jól magam szerintem, és eléggé szar voltam. Hát úgy csinálom, hogy beállok középre vagy hátra, és elsőnek is, amit mond a Pali, azt nem értem nyilván, de ahogy csinálják a fickók, onnan lelesem, azt én is csinálom tovább, amit kell. De csütörtökön én meg ma úgy fogok rákészülni az edzésre, hogy már tényleg teljes gőzzel, 100%-osan, mindent megpróbálok jól csinálni, harcolni fogok, és most már tényleg nem csak mondom, én ezt csinálni is fogom, küzdeni fogok, hogy azért bekerüljek, meg minden. És szóval most csütörtökön senki nem fog velem bírni, én úgy mondom, most már mindenkit kigyíkolok, meg minden. Hát megmondom őszintén, ki vagyok akadva, mérges vagyok, mert nem azt láttam a szemében, hogy élete esélyét megragadja, és ott van előtte egy lehetőség, és csúszik, mászik, és az élete árán is megteszi, hogy sikerüljön, hanem nem sikerült egy-két dolog az elején, és akkor elment a kedve. Tehát ez szerintem nagyon nagy mentális hiányosságokat mutat nála, amit helyre kell tenni, mert különben nem lesz belőle futballista. Ott Nógrád megyében, megyei szinten elfocizgathat egy-két dobos sörért, de neki több terve van, akkor nagyon-nagyon helyre kell rakni a gondolkozását, mert
mert futballban nincs, hogy elveszett labda. Nincs az a bogyód, minden a bogyóról szól. Az ellenfénél van, akkor meg kell szerezni a bogyót. Ha nálam van, akkor meg be kell jutatni a kapuba. És ha megakadályozolok, hogy bejutassam a kapuba, akkor visszaszerzem, és akkor megpróbálom még egyszer, hogy én bejutassam a kapuba. Tehát basszus kulcsem, ezért jöttünk ki Hollandiába. Rengeteg ember munkájának, segítségének miatt. Nem azért jöttünk Hollandiába, hogy megmutassa Sebastian, hogy mit tud. És nem mutatta meg. Nem is azt, hogy mit tud, azt nem mutatta meg, hanem hogy akarsz. Basszus, csaló vagyok. De látom, te is. De az a baj, nem azért legyél csalódott, Szebike, hogy elvitte melletted az ennyivel nagyobb gyerek. Elvitte, persze, hogy elvitte, de miért nem mész utána? Húzod meg egy kicsit. Ha mi a kapura, ő megy arra, ott a kapu, lezár az útját, az becsúszol, azt lehet nem érsz, de becsúszol, hát, ha legalább látják, hogy akarsz valamit. De Szebike, lehet csütörtökön már késő. Ha ma döntötték el szerintem elhitt a PSV-be, vagy nem. Neked ez az életed. Mert aki milliómos családban van, az... kitértek, nem annyira fog. Neked ez az életed. Akkor amire mindenkinek tőle többet várunk, mint egy más gyerektől. Egy egyesével kevesebb, már csak 2 maradt. Szerintem. Meccs se úgy jött össze, ez se úgy jött össze. Meccsen is van 5 helyzet, be kell verni valamennyit. És az ember olyan a test, hogy öregszik, kinő egy korból, itt volt ez a színesbőrű barátom, nem tudom hány éves, tehát azt kell megragadni, 2003-as, tehát olyan riválisok vannak, hogy nem, jövőre még nehezebb lesz, tehát egyre nehezebb, tehát most kell megragadni a lehetőséget, és azért minden lehetőségbe úgy kell kapaszkodni, mint nem is tudom mibe. Nem lehet elszórakozni. És tudom, hogy apád felrobbantóna. Hát elment. Miért ez elment? Hát most nem elment, ha mit csinálta reggel? Ha megint voltunk a 23-nak a edzésén, igen, akkor 3-tól meg edzésem volt. És? Jó volt, és ennek volt olyan, hogy párharc 1-1. Igen? Akkor utána meg bújás feladat. Igen, hogy sikerült az 1-1-be játékod? Egyszer kikaptam, egyszer nyertem. Na igen, és a bújás feladatnál? Az jó volt. Jó volt? Amúgy mit mondtak? Hol edzettetek most? Akadémia. Vajvik vagy hol? Ja. Hát figyelj! Volt olyan kubai gyerek, hallod? magasabb volt, mint a Zoli. Az 2003-as. Amúgy mit látol szemébe, őszintén? Ja, de... Hát fáradt szerintem, az a baj. Fáradt, igazán? Elfáradt már. Hogy fáradt, de tehetséges. Annyi, hogy tényleg ki kell találnunk azt, hogy nagy pályán játszom, meg komolyabb keretek között. Most nem muszáj, tehát mindenki választhatunk csapatokat, csak valahova biztos, hogy Illések akadémiára akarják tenni, de hát nyilván azt nem bírnák ki, de valamit ki kell találni, hogy viszont fejlődjön. Becsúszkál, meg én, mikor fordítő becsúszott, meg között, meg éneket csinált? Hát, csinálta azt is. Mondtam neki, hogy ütközön, csúszon, nem érdekel, besérül, majd meggyógyul. Hát igen. Most a torsol?
Hi. Good? Yeah? Sorry. To the left-hand side, that's a little bit the business part inside the Philips Stadium. That's over there. Because when there is a heavy rainfall, the water always goes. How are you? Nice to see you again. Jó. Azt mondja, hogy örül, hogy téged újra láthatsz. Én is vagyok. He's also very happy. Hogy Welcome to PSV. Jó. Köszönt a PSV-nél téged. How you like it? Hogy tetszik? Nagyon szép. It's wonderful, he says. Yeah. Maybe one day. I saw you this summer, last summer, working, Azt mondja, playing football. látott a táborba téged ugye a múlt nyáron focizni. Ja, igen. You was doing well. And now we are here. Látod, keményen dolgoztál, és ma itt lehetsz. And if you keep working, maybe one day you can play here. És hogyha ezt a munkát tovább folytatod, akkor lehet, hogy egy nap te is itt játszhatsz Jó majd. lenne. Every game here is sold out. Minden meccsen tele van a stadion. 35,000 people. 35 000 ember. And they sold PSV. És ők üvöltik a PSV-t. Yeah. I can remember. I won 2 times championship with the team here. Azt mondja, hogy emlékszik, kétszer nyert bajnokságot itt a PSV-vel. It was unbelievable. Ez egy hihetetlen érzés volt. Crowd is yelling. A közönség ordított, óriási parti volt. And actually the whole country is then only for PSV. És az egész ország a PSV nevét skandálta. It's our home shirt. Very good, very good. Nagyon nem tudom még. És egy passzon sem sikerült, se lövésem nem volt még. Semmi nem sikerül most, nem tudom. Megnézzük, a meccsbe jobb leszel. Ha nem, én abba is hagyom a facit. Nincs elveszed valami, nem baj, azt, ha mellelősz, hogy szedjék, csak küzdjél. Nem, Zoli, nem. De megy, küzdjél. Szerintem az első feladatnál szerintem ott rossz voltam, nem ment a foci. De most meccsen kialakult az, amikor elkényedém, hogy ment a játék. Jó voltak a passzaim. Ugye én voltam Johnny Joker, a gólt nem rúghattam. Nem baj, majd holnap megpróbálunk. Nem tudom, hogy most mit értékel az a Pali. Nem tudom, hogy szerintem nem tudom, hogy jó vagy rossz. Már meglássuk, hogy mit mond. Most jónak tűnik a helyzet, tehát amit hallottam, az tehát nyilván olyan szakember látta, aki túl lát nálam is, nyilván az nem egy nagy cucc. Tehát, hogy azt látta meg benned a jót láttam. Tehát Házs azt látta, hogy nagyon jól látsz a pályán. És nem az érdekelt, hogy imenti a pályán, hogy mint egy regasszony, hanem hála Istennek azt látta, hogy nagyon tetszett neki. Tetszett. Felisítő fizetében. Mondta, hogy látsz a pályán. Amilyen csüggetlen ültem itt tegnap, vagy mikor, most hála jó Istennek a vége az jól sült el. Rögtön bejött. Azon izgatom, ki lesz az Eindhovennek a játékos megfigyelője. Mindenre fel voltunk készülve, hogy álruhára, meg öregasszonynak öltözött férfi, mindenre fel voltunk készülve. De oda jött egy ember elején, és akkor elkezdett onnantól hozzám szólni. Hála Isten, pont nagyon jó helyre rakta be őt az edző. Úgy volt ilyen Jolly Jokernek, hogy mind a két csapattal volt, az a csapattal volt éppen, aki birtokolt a labdát. És akkor adott egyszer csak egy gyönyörű paszt, egy gyerinktől, és akkor így rögtön kérdezte a játékos megfigyelő, hogy ő a Sebastian? És mondtuk, ő, persze, hogy ő. És akkor onnantól fogva
elkezdte jobban figyelni, és aztán dicsérte, hála Istennek, és úgy mond, meg nem csak úgy voltam, fizikálisan is felírta a noteszébe a Sebastian nevét ő is, és ezért most nagyon boldog vagyok. Még azt tetszett, még nagyon pedig nem volt rá elég jellemző, hogy odaadta a kapus, és láttad, hogy mögötted van egy ellenfél, akkor nem belefordultál, az lesz, ami lesz a labdát. Nem, visszapasszoltad, az kész, így van. Fülembe cseng apád mondta, hogy Szabi, ha csak adsz vissza annak, akitől kaptad, már hozzátettél valamit. Nem hibáztál, kimozgattuk a védőt, az már valami. És ez jó, hogy ez is okosan játszottál. Csápa! Na mi a helyzet, fiam? Semmi, most volt. Mi? Nagyon rosszakat mondott az Oli. Hogy? Nem akarsz már focizni magadsz egy helybe. Nem az. Akkor? Hát ha nem mentem a labda után. Hát de mennyi mondtad neked? Hát jó van. Hát így mi lesz velünk? Mi lesz veled? Hát jó, mondta a PS, vagy aki megfigyeli, hogy látok a pályán, mert minden, bejöttem neki. De hogy jöttél be, ne hazudol? De hogy az nekem most azért, mert most nem mentem a labda után egyszer-kétszer. Azt mondta, hogy amikor átvettem, az jó volt, hogy passz előtt felfigyeltem, hogy felemeltem a felmet a passz előtt. Igen? Hogy okosan passzoltam, látok a pályán. Igen? Csak gyorsulnom kell a labdával. Elvileg azt mondta, hogy van esélyem. Van esélye, hogy? Hát, hogy lehet, azt mondta, hogy lehet belőlem valami. Szevasz, Szabikém. Szeri bácsi. Adios. Szia. We see that he is trying to improve his basic skills. Only the thing I think when he wants to get a better player, that also is the speed of handling. Technikailag nagyon ügyes voltál, tetszettél neki, viszont amiben fejlődnöd kell, az a gyorsaságban. You can see he really enjoys to practice, to do exercises, because if you want to be a better player, you have to practice. Nagyon tetszett neki az, hogy élvezted a focit, élvezted az edzéseket, sokat mosolyogtál. What he has to learn is to play in a team. Where can I get the ball? Where I have to defend? Nagyon sokat kell fejlődnöd a csapatjátékban. Több meccsen kéne játszani nagy pályán is, hogy érezzed azt, hogy a játékban, a pozícióban merre helyezkedjél, hogy mozognak a társaid. I think if I look what kind of player he is, I think it's more a midfielder than a striker. But that's my feeling as a coach in 3-4 days. Azt mondja, most a 3-4 nap alatt, ahogy látott téged, az a véleménye,
hogy jobban szereted a labdát, mindig keresed a labdát, hol van, és mindig a labda felé mozogsz. Szóval ő úgy gondolja, hogy a középpályán neked több lehetőséged lenne, és jobb lennél ott. But I really enjoyed it of your stay, and I hope he had a great time, and we really have a lot of luck and practice to the future also to become a better player. Szóval nagyon élvezte, hogy itt voltál. Szeretném neked sok sikert kívánni a jövőbe, hogy fejlődjél és egy jó játékos váljon belőled. Köszönöm. Thank you very much. Says. Good job. Pappa, átveszed passzol, és ezt aki mondta nekünk, hogy gyakoroljunk még Nagy Tartsán. De ez zseniális. Volt ott, nézd, az? Ki tudja már, hogy Hogy mit izé? jobbat találom. De és ez? Hát ez is tök jó. Ezzel mi a bajod? Hát ez nagyon jól néz ki. Nem? Nem? Aranycipő kéne neked, de jó cigányos, nem? Mint egy szarvasbogár, ami hátára esik, more. Szavározzik. Csá, majd aki felviszi. Tudő. Csá. Szia. Nem öregetnél, nem jó. Jaj, szia. Gyerünk rá, terakmat téged, Évardnak szerelve. Jó volt? Jó volt. Hát a végén volt a legjobb a pénteki. Hát ez persze. Hát, volt Pénteki. olyan, hogy 16-os tolvanatok köré, onnan le kell tenni a labdát, azt így rá kell térni a kapufalra, befejelni. Elsőnek ráíveltem, azt fölé fejeltem, utána meg befejeltem. De hát hallom, hogy kicsit megaltam mindig, és sokszor megaltál. Hát, na, egyszer-kétszer megaltam. Hát nem szabad megalni, mondtam neked focizni, akkor focizni Jó. kell. Utána betette egy Johnny Jokernek, azt jó labdákat adtam. És mit mondtak ti? Ki? Fejlődni kell, Richard. mi? Azt mondták, hogy gyorsasággal fejlődjek. Csak Olyan- hogy gyorsuljak, gyorsan vegyem a Olyan gyors labdát. legyél mindig, nem? Aha. De azt mondta, hogy láttak a pályán. Azt mondta, láttak a pályán, sok sikert kívánsz, már lehet belőlem valami.